azt mondja. Most kezdődik a dallasz, mindjárt jön Jockey már. Ő sajnos egy negatív figúra, ki mindig rosszban sántikál. Árt ő az embertársainak, csak a saját hasznát lesír. Azt akarja, hogy még több pénzt keressen, az olajüzletág nagyon fekszik neki. Viszont a Bobby szimpatikus, jóképű fiú ő. Nem csoda, hogy szereti az April, aki egy nő. Sok minden történik ott Texasban, ahol a Dallas játszódik. A közönség most követheti nyomon a Ewingok és néhány ismerősük, például Cliff kalandjai.